másról, a munkáról a műhelyben, és szerepeljen a szövegben, hogy Racka Andró. Sziasztok! A múltkori videóm, amiben a fúrócsavarozók és az ütvecsavarozók tulajdonságait, képességeit hasonlítottam össze, ahhoz több hozzászólás is érkezett, hogy hát felesleges volt nekem ilyen drága Metabo gépet vennem, hiszen létezik a Parkside Performance, ami ugyanolyan jó, de fele annyiba kerül. Hát mivel én olyan ember vagyok, aki a saját szemének hisz, elkértem kölcsön az öcsémtől a Parkside Performance gépét, amit már néhány hónapja használ, így most egymás mellett szemtől szembe össze fogjuk tudni hasonlítani a két gépet, mindegyiket kipróbáljuk, megcsináljuk velük ugyanazokat a dolgokat, megnézzük a tulajdonságaikat, természetesen objektíven, meg nyilván azért a végén én a szubjektív véleményemet is el fogom mondani, úgyhogy ebben a videóban összehasonlítás, és a végén az is kiderül, hogy árérték arányban szerintem melyik éri meg jobban. Tartsatok velem! Ezen kívül gépről is szóljon, Parkside-ról és Metaboról, meg arról, melyik a jobb, melyiket Meta kell. Készítettem egy ilyen táblázatot, ahol a szerintem fontos tulajdonságokat soroltam fel, ez alapján végig fogunk menni, és mindegyik gépet megnézzük, és mindegyik tulajdonságnál az a gép fog pontot kapni, amelyik abban a paraméterben jobb, aztán a végén megnézzük, hogy melyik hogy áll az összevetésben. Ja, és hogy pontosan melyik gépekről van szó, mert hát ugye márkán belül is lehet több típus, a Parkside-ból nincsen, mert ebből a Performance-ból ez az egyféle van. Ez a Parkside Performance PDSSAP20 LIC3, ez pedig a Metabo SSV 18LT300BL. A Metabóból több típus is van, ez gyakorlatilag az egyik legkisebb teljesítményű, tehát azért náluk lehet válogatni. Most konkrétan ezt a két gépet nézzük össze. Mivel ezeknek a gépeknek az egyik fő funkciója, hogy ilyen nagyméretű fához való gyorsépítő csavarokat becsavarjanak vele, például ácsbrigádok vagy különböző szerkezetépítő munkálatok során bárki, ezért első körben megnézzük, hogy hogy teljesít fába, ehhez először ilyen 180x8-as, tehát 18 cm hosszú és a menetnél 8 mm átmérőjű szerkezetépítő csavarokat hoztam, ezeknek 40-es Torx a meghajtása, ezért mind a két gépbe Makita ütvecsavarozóhoz való 40-es Torx bitet raktam, és hát mindegyikkel beleküldünk egyet ennek a fenyő gerendának a végébe. Na nézzük! Nos, úgy tűnik, hogy ez egyiknek sem okozott problémát, nagyjából ugyanannyi idő alatt ugyanolyan sebességgel küldték bele, de készültem erre az eshetőségre. Ez kérlek szépen egy 300x8-as, tehát 30 cm hosszú, ugyanolyan szerkezetépítő csavar. Megpróbáljuk ezzel is, hát ha ez esetleg már kifog valamelyiken. Ja, persze egyébként mindegyik gép most a legmagasabb fokozatra van állítva. Hát különbséget még itt sem fedeztem fel a két gép teljesítménye között, úgyhogy
Bevetjük a nagy ágyút, ez kérlek szépen egy körülbelül 30 éves akác oszlop, ami a faterom szőlőjében volt, és aztán amikor ki lett szedve, akkor egy darabot elhoztam belőle, ez kőkemény, úgyhogy hát ha valami, akkor ez kihívás elé fogja állítani a gépeket, megpróbáljuk ebbe is beleküldeni mondjuk ezt a 180x8-ast mind a kettővel, aztán hát ha lesz különbség. Egy olyan helyre próbálom, ahol nincs repedés a fán, tehát úgy igazán tömör és kemény. Ebbe már meg se akarja kezdeni. Olyan kemény a fa, hogy nem kezd el belemenni a csavar. Hát így szétrepett a fa, de beleküldte. Hát ez is. Itt azért volt egy kis lassulás a csavar közepetáján. Mind a két gép melegszik valamennyire, de egyik se vészes, nagyjából hasonlóan melegek. Szóval ennél azért itt volt egy kis lassulás a becsavarás közepetáján, de ez is beleküldte. Én egyszerűen azt gondolom, hogy ennél nagyobb teljesítményre háztáiban, hogy ebbe a kőkemény akácba ekkora csavarokat beleküldjél, nem lesz szükség. Tehát valójában ez alapján mindegyik alkalmas arra, amire otthon kellhet. Én úgy érzékeltem, hogy a Metabo itt egy kicsit könnyebben küldte bele, de mondom még egyszer, ez nem igazán érzékelhető különbség háztáiban, de hogyha mégis valamelyiknek oda kell adni a pontot, akkor én úgy láttam, hogy a Metabo ezt könnyebben küldte bele, úgyhogy mondjuk úgy, hogy fában a Metabo lesz a győztes. A dugókulccsal való teljesítményüket úgy képzeltem összehasonlítani, hogy egy vaslapba fúrtam egy lyukat, azon átdugtam a legnagyobb csavart, ami van itthon, és az egyik géppel meghúztam, és aztán az volt az elképzelésem, hogy majd esetleg azt a másik jól nem tudja lelazítani, de hát ez az ötletem nem vált be, mert oda-vissza bármelyik le tudta szedni, bármelyik által meghúzott csavart. A szöveg szóljon a csavarozásról, a munkáról a műhelyben, és szerepeljen a szövegben, hogy Racka Andról. Úgyhogy most menetrögzítő ragasztóval is megerősítettem a csavart, meg kell várnunk, hogy megszáradjon, és akkor utána megint rápróbálunk, hogy melyik tudja leszedni, úgyhogy erre majd még visszatérünk. A következő kategória a táblázatban a méret, ez sem mindegy. Ebben az esetben a méret alatt azt értem, hogy maga a gép a szerszámok nélkül milyen hosszú. Ez azért számíthat, mert például
mondjuk egy autószerelés esetében, ahol a futómű alkatrészeknél van, ahol szűk a hely, és nem mindegy, hogy milyen hosszú az a gép szerszámmal együtt, hogy egyszerűen könnyebb legyen vele odaférni, ott számíthat, hogy milyen hosszú maga a gép, hogy hogyan fogsz tudni odaférni. Ebben az esetben már szemmel láthatóan a Parkside fog nyerni, mert egy jóval rövidebb, egy kicsit ugyan tömzsibb, tehát vastag, nagyobb átmérőjű a géptest, de szemmel láthatóan rövidebb, ez olyan 12 centi, a Metabo meg 15, hát azért az több mint 20%-os különbség, úgyhogy azt hiszem itt nincs vita abban az esetben, hogy melyiknek előnyösebb a mérete, ebben a tekintetben a Parkside lesz a nyerő. Be is húzok neki egy X-et. A következő kategóriánk pedig a súly. Nyilván ez sem mindegy, hogyha otthon barkács célra használsz egy gépet, akkor nem igazán számít 10 deka ide vagy oda, de hogyha egész nap dolgozol vele, akkor azért nem mindegy, hogy egy mekkora súlyú gépet kell naponta több százszor vagy több ezerszer megemelni. Ehhez hoztam egy ilyen konyhai mérleget, és azt gondoltam, hogy az lesz a korrekt, hogyha akku nélkül mérjük le a gépeket, mert ennek mindkét gépnek kétféle akkucsaládja van. A Parkside-nak is van prémium aksia, vagy performance, nem tudom, hogy hívják, meg van a sima, és a Metabo-nak is van sima lítium-ionos, meg lítium HD típusú aksia, és ezek nem ugyanakkora méretűek, és ezen a gépen a jobbik fajta van, ezen pedig a hagyományos, tehát ez beleszólhatna a mérésbe, hogyha ezen is performance aksi lenne, akkor úgy korrekt lehetne az összehasonlítás. Egyébként mind a kettőn egy 4 amperórás aksi van, így azért az akku kapacitással semmiképp nem lesz probléma, úgyhogy na, a lényeg, aksi nélkül fogom őket lemérni. A Parkside az 1015 g, tehát mondhatni durván 1 kg. A Metabo pedig A Metabo pedig 1215 g, tehát 20 dekával, közel 20%-kal nagyobb a tömege. Úgyhogy ebben az esetben is a Parkside fog kapni egy X-et. A két gép maximális nyomatékát a gyári leírásokból tudjuk. Ennek a Parkside Performance-nak ilyen 210 valamennyi, ha jól emlékszem, a Metabónak pedig a nevében is bele van írva itt a 300, ez jelenti a maximális nyomatékértéket, tehát a Metabói jelentősen nagyobb, úgyhogy itt megint csak nincs vita, a nyomaték esetében a Metabo lesz a nyerő. A következő kategóriánk a szerszámbefogás. Látható, hogy ezek ebből a szempontból is különböznek, hiszen a Parkside-nak az ilyen kicsi, negyedcolos, 6 lapú biteket fogadó szerszámbefogása van, a Metabónak pedig ilyen félcolos, négyzetes, ami például az ilyen dugókulcsoknak a végéhez illeszkedik. Tulajdonképpen ez mindkettő befogási mód járatos vagy használatos az ilyen ütvecsavarozó gépek esetében, sőt, konkrétan ebből a Metabo típusból létezik olyan SSV 18 LT200BL, ha jól emlékszem a neve, aminek szintén ilyen negyedcolos 6 lapú befogása van, annak 200 Nm csak a nyomatéka, és ilyen 6 lapú szerszámokat tud fogadni. Én azért ezt választottam, mert ez a félcolos, négyzetes csonk, ez sokkal jobban illik az ilyen dugókulcsoknak a végéhez, és ezt viszont egy ilyen adapterrel jól le lehet csökkenteni, hogyha ilyen kisméretű biteket akarunk hozzá használni, és szerintem ez a tengely sokkal nagyobb nyomaték átvitelére alkalmas, nem véletlenül ennek a típusnak 300
Nm a nyomatéka ugyanebből a gépből annak, amelyiknek ilyen kicsi szerszámbefogása van, annak meg csak 200, és mivel én ezt a gépet ilyen dugókulcs, nagyobb méretű dugókulcsokkal is akarom használni, ezért ez a végződés ez szerintem jobb. Ehhez a géphez is létezik ilyen átalakító, amivel ilyen félcolos hatlapú vagy félcolos négyzetessé lehet alakítani, de itt azért mindenképpen az egyenletben lesz egy ilyen vékony szakasz, ami korlátozza az átvihető nyomatékot, meg ad egy plusz rugalmasságot a dolognak, úgyhogy az én véleményem szerint, hogyha jellemzően dugókulcsokkal is akarod használni a gépet, akkor egyszerűen ez a végződés jobb, nagyobb nyomatékot tud átvinni, és sokkal inkább célszerű ezt egy adapterrel lecsökkenteni, ha a kisbiteket akarsz használni, mint ezt egy ilyen vékony szárral felnövelni. Úgyhogy mondhatjátok, hogy ez esetleg szubjektív dolog a részemről, de én azt mondom, és én azért ezt választottam, mert szerintem az ilyen négyzetes félcolos végződés jobb, úgyhogy én ezt a pontot a Metabo gépnek fogom adni. És egyébként a szerszámbefogással kapcsolatban, ami nekem furcsa, és amit még ilyen hátrányként rovok fel a Parkside gép részére, az az, hogy ugye, ha ilyen normál hosszúságú, rövid biteket akarsz használni, és bele teszed a Parkside gépbe, hát nem tudom mennyire látszik, hogy szinte teljesen eltűnik benne, csak körülbelül egy ilyen 2-3 mm lóg ki, hát ez nyilvánvalóan így használhatatlan. Amikor először akartam használni, és így beletettem a bitet, akkor nem is értettem, hogy mi van, és kérdeztem az öcsémet, hogy ezt hogyan használja, és mondta, hogy hát hosszabb bitekkel, tehát ő is találkozott ezzel. Nekem ez furcsa, én nem el tudom képzelni, hogy ez direkt ilyen, csak nem értem, hogy miért direkt ilyen, hogy egy rövid, normál hosszúságú bittel ne lehessen használni, úgyhogy ezért kénytelen voltam egy ilyen bittartó toldószárat beszerezni hozzá, és abba már normálisan be lehet tenni a bitet, és akkor így normálisan lehet használni, de hát mindegy, nekem ez fura. A következő rubrika a táblázatunkban a beállítási lehetőségek. Hát sok beállítási lehetőség egyik gépen sincs, gyakorlatilag csak az ütési sebességet és ezáltal a kifejtett nyomatékot lehet mindkettőn szabályozni. Mindkettőnek itt az akku fölött egy ilyen nyomógombbal lehet választani néhány fokozat közül. A Metabon 3 ilyen fokozat van, a Parkside-on pedig 4 fokozat közül lehet választani, úgyhogy tulajdonképpen, ha nem is sokkal, de fogjuk rá, hogy ebben az összehasonlításban a Parkside a győztes, mert neki 4 fokozatban lehet állítani a nyomatékát. Úgyhogy be is húzom a beállítási lehetőségek rubrikába, hogy ezt a Parkside nyerte, ha nem is sokkal. A következő rubrikánk pedig az alapcsomagban járó tartozékok. Hát gyakorlatilag egyik géphez sem jár semmi az alapcsomagban, tehát mind a 2 akkumulátor és töltő nélkül érkezik. A Parkside annyival több, hogy az egy ilyen kis műanyag kofferben vásárolható meg, az alapcsomagban a Metabo az pedig csak simán egy papírdobozban, tehát tulajdonképpen ezt is mondhatjuk, hogy hajszállal ugyan, egy kis műanyag bőröntkével, de a Parkside nyerte. Egyébként a Metabo is lehet olyan szedben venni, ahol van hozzá műanyag bőrönt, de az valami 6-8 ezer forinttal több, és én úgy döntöttem, hogy 6-8 ezer forintot nem ér meg nekem a műanyag bőrönt. A lényeg, hogy az alapcsomagban tulajdonképpen a Parkside egy műanyag kofferrel többet ad, tehát tartozékok, a Parkside-nak 1 pont. A következő rubrikánk a táblázatban a tartósság. Hát ezzel kapcsolatban személyes tapasztalatom nincsen, ezt az öcsém már néhány hónapja használja. Itt egyébként az ilyen műanyag vagy ilyen gumi kis burkolat helyenként elkezdett feljönni, de egyébként nem volt vele semmi problémája, pedig már azóta épített vele ezt-azt, például a kisfiának egy többszintes
kis kerti faházat, mindenféle maradék gerendákból ez a darab is tőle származik, meg különböző faanyagokból is tulajdonképpen bírta. Ez meg ugye nekem néhány hete van csak meg, azóta nem igazán sokat használtam, tehát én személyes tapasztalat alapján nem tudok nyilatkozni arról, hogy melyik milyen tartós. Azonban azt el tudom mondani, hogy mind a kettő gép 3 év gyári garanciával kerül a boltokba. A Parkside-ét azt a Lidl-ben tudod érvényesíteni, hogyha valami gondod van a géppel, akkor visszaviszed és kicserélik, vagy visszaadják a pénzt. A Metabo-nak pedig a Metabo honlapján a vásárlás után regisztrálni kell a gépet, és akkor megkapod a kiterjesztett XXL 3 éves garanciát, szóval mind a kettő gyártó bízik a gépében, vagy a fene tudja, minden esetre a 3 éves garanciából tudunk csak kiindulni. A legrosszabb esetben mi történhet, hogyha veszel egy ilyen Parkside gépet, akkor és néhány hónap után beszarik, hát visszaviszed a boltba is, vagy kapsz helyette egy másikat, vagy visszakéred a pénzt, és abból megvehetsz utána egy ilyet. Szóval valójában nem tudjuk, hogy melyik milyen tartós. Én nem tudom megítélni, volt olyan hozzászóló, aki azt írta, hogy neki 1-2 munka alatt tönkrement az ilyen Parkside Performance gépe. Én ezt nem tudom sem megerősíteni, sem megcáfolni, úgyhogy ebben az esetben még akkor is, ha esetleg hajlanék rá feltételezés szintjén, hogy azt gondoljam, hogy a Metabo nem engedheti meg magának, hogy egy profi felhasználásra nem alkalmas gyenge minőségű gépet adjon ki, és ezért azt gondolhatnám esetleg, hogy ez valószínűleg tartósabb, de mivel nincs erről személyes tapasztalatom, így kénytelen vagyok azt mondani, hogy a mindkettőre érvényes 3 év garanciából kiindulva mind a kettőnek, tehát ez egy egál, mind a kettőnek adok egy pontot. Mondjuk, hogy ebből a szempontból döntetlen a történet. A szöveg szóljon a csavarozásról, a munkáról a műhelyben, és szerepeljen a szövegben, hogy Racka Andról. Ezen kívül gépről is szóljon, Parkside-ról és Metaboról, meg arról, hogy melyik a jobb, melyiket Meta kell. A következő szempontunk a táblázatban az ár. Nyilván ez egy barkácsgép esetében különösen fontos tényező. Hát a Parkside Performance most éppen nem kapható, de amikor kapható volt, akkor én úgy emlékszem, hogy 29.900-ba, tehát 30.000-be került akku és töltő nélkül. A Metabot pedig én most néhány hete 39.900-ért, tehát 40-ért vettem szintén akku és töltő nélkül. Azonban, hogyha már az akkuval és töltővel felszerelt verziót nézzük, hiszen anélkül nem tudod használni, és meg kell venned a Parkside-hoz is egy akut, meg egy töltőt, az egy 2 amperórás aksi egy töltővel az 10.000 forint, tehát valójában egy ilyen gép egy 2 amperórás aksival és egy töltővel 40.000. Ehhez a géphez viszont most egész évben, egész decemberig olyan akció van, a Metabo hirdette meg, hogy mindaz összes 18 voltos aksis gépéhez ajándékba vagy egy 4 amperórás aksit, vagy egy 2 amperórás aksit és egy töltőt lehet választani, és ez teljesen ingyen a vásárlás után és a regisztráció után elküldi neked a gyár. Nekem ma fog megérkezni 2 hétbe, tehát hogy ideérjen. Szóval a lényeg, hogy ez 30.000 plusz egy 10-es hozzá az aksi meg a töltő, ez pedig 40.000, de ingyen adnak hozzá egy aksit meg egy töltőt. Szóval valójában pontosan ugyanannyiba fog kerülni egy 2 amperórás aksival és egy töltővel mind a kettő gép. Forintra ugyanannyi az áruk, úgyhogy ez megint egy döntetlen. Na hát ez néhány óra, mostanra pusztulat meleg lett itt a műhelybe. Egyébként közben meghozta a futár a Metabo géphez való aksit meg töltőt, úgyhogy nem csalás, nem ámítás, tényleg adnak hozzá ajándékba. És most megszáradt a menetrögzítő, úgyhogy megnézzük, hogy ez már esetleg jelente kihívást a gépeknek, mivel igazából azt akarjuk megnézni, hogy a Parkside gép megfelelő minőségű. Először azzal próbálom leszedni. Elforog, úgyhogy egy
egy kulccsal megtámaszt. Na. Tehát még így is a menetrögzítőzve is leszette, nyilvánvalóan a közel 100 Nm-rel nagyobb nyomatékú Metabo is le tudná. Tehát az a baj, hogy nem tudjuk így összehasonlítani ilyen háztáji körülmények között. Minden két gép bőven elég erős ahhoz, hogy bármit meg lehessen vele csinálni, amit ilyen körülmények között akarsz. Mégis emellett szól, amit mondtam, egyrészt a félcolos négyzet alakú csonk, ami azért sokkal alkalmasabb a nagyobb nyomatékok átvitelére az ilyen dugókulcsokkal. Másrészt pedig hát a nagyobb nyomaték, úgyhogy én a dugókulccsal való munkánál a pontot a Metabo gépnek adom. És így végül, hogyha összesítjük a táblázatot, akkor az látható, hogy mind a kettő gépnek 6 pontja lett. Most az más kérdés, hogy ezek a pontok vajon ugyanannyit érnek-e, amikor az adott gépet ténylegesen a műhelyedben használni akarod, tehát hogyha súlyozottan vennénk figyelembe, akkor ezek közül a szempontok közül melyik az, ami nagyobb súlyjal esik a latba, de most ebbe én nem mennék bele. Na és bónusz track, aki ideig végignézte a videót, annak még egy tulajdonságot elmondok, ezt elfelejtettem a táblázatba beleírni, pedig érdemes lett volna, hiszen hogyha hosszabban használsz egy gépet, akkor ez sem mindegy, az ergonómia, hogy hogyan illik az embernek a kezébe. Nekem a Metabo gép fogantyújának, markolatának a formája jobban illik a kezembe, lehet, hogy valami nagyobb, hatalmas lapátkezű embereknek a Parkside jó lehet, de minden esetre az itt szélesebb, szögletesebb, valahogy olyan, nekem egy kicsit kevésbé komfortos a tenyerembe véve, nekem ez a Metabónak a markolata jobban tenyérbe simul, tehát ilyen szempontból is tulajdonképpen még egy pluszpont a Metabónak. Ezen kívül gépről is szóljon, Parkside-ról és Metabóról, meg arról, hogy melyik a jobb, melyiket Meta kell. És végül arról szóljon a dal, hogy a választás a tiéd, ne hagyd, hogy más mondja meg, mi a jó neked. És hogy akkor ezek alapján szerintem melyiket érdemes megvenni? Az a helyzet, hogy szinte soha semmi nem fekete vagy fehér, hanem mindig árnyalatok vannak. Szerintem ezek közül a tulajdonságok közül nem mindenkinek ugyanannyira fontos mindegyik. Tehát én azt gondolom, hogy egyrészt, hogyha gépet választasz, akkor érdemes azt figyelembe venni, hogy számodra melyik tulajdonságok a fontosabbak. Ha egy nagyobb nyomatékra van szükséged, akkor nyilván már ezt a gépet fogod használni. Hogyha fontosabb az, hogy nagyon rövid legyen a gép, mert mondjuk autószereléshez akarod használni, akkor az alapján már is ezt a gépet fogod használni. Tehát ez nem ennyire egyszerű, hogy megnézzük, hogy melyik mennyi pontot kapott, és akkor az alapján ki lehet választani, hanem igazából azt kell megnézni, hogy te mire akarod használni, és ahhoz melyiknek a tulajdonságai felelnek meg inkább, egyrészt, másrészt meg mindig ott van a képbe az a szubjektív szempont, hogy te melyik márkába bízol meg jobban. Van, aki azt mondja, hogy a Parkside-ot nem szabad venni, mert az biztos szar. Nekem volt már elég sok Parkside gépem, és volt, amelyik valóban tönkrement a komolyabb használat során, de van olyan is, amit még most is szívesen használok. Ezzel együtt én nem véletlenül választottam most ezt a gépet, mert tulajdonképpen én a nagyobb múltú Metabo márkában jobban megbízok, azon kívül én egy négyzetes befogású, nagyobb nyomatékú gépet akartam, és az pedig ezt a Parkside Performance nem tudja. Úgyhogy még egyszer mondom, érdemes a saját igényeid szerint saját igényeidnek megfelelő tulajdonságokkal rendelkező gépet venni, és az meg, hogy milyen áron veszel gépet, hát az meg nyilván a pénztárcád vastagságától függ, meg attól, hogy mennyit akarsz rászánni. Úgyhogy tulajdonképpen nagyon nagy okosságot, meg konklúziót nem fogok mondani itt a videó végén. Én szerintem valószínűleg a Parkside Performance-t is nyugodtan meg lehet venni, főleg azért, mert 3 év garancia van rá, úgyhogy mi baj lehet. Hogyha viszont te jobban bízol más márkában, illetve másmilyen tulajdonságokra van szükséged, akkor nyilván válassz egy másik gépet, és azzal leszel elégedett. És végül arról szóljon a dal, hogy a választás a tiéd, ne hagyd, hogy más mondja meg, mi a jó neked. Ja, és még valami, a Parkside-ból nem csak performance ütvecsavarozó van, hanem éppen nemrég volt a prospektusban
zöld színű ütvegcsavarozógépük is, még egyszer mondom, 10 000 forintért akku és töltő nélkül. Hogyha egy barkácsműhelybe arra kell, hogy nagyon ritkán bele tudj küldeni a fába néhány nagyobb csavart, akkor szerintem az a tuti vétel 10 000 forintért. No, és végül szokás szerint, hogyha hasznos volt számodra ez a videó, illetve jól szórakoztál rajta, akkor kérek egy lájkot a videó alatt, iratkozz fel, ha még nem vagy, hiszen ehhez hasonló videók is jönnek a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! Szöveg szóljon a csavarozásról, a munkáról a műhelyben, és szerepeljen a szövegben, hogy racz!